Az 1867-ben létrejött osztrák-magyar monarchiát, folytatva a Habsburg Birodalom európai nagyhatalmi tradícióit, aktív külpolitika jellemezte. Ez annak ellenére, vagy talán pontosan azért történt, mert egyre inkább kiütköztek a többi nagyhatalomhoz képest a gyengeségei. 1871-ben a német császárság megalakulásával egyértelművé vált, hogy a nyugat-európai ügyek alakításába többé már nincs beleszólása, ezért érdeklődése az európai kontinens keleti része felé, és azon belül a Balkán irányába fordult. A közös külügyminiszteri posztot betöltő gróf Andrássy Gyula 1878-ban az orosz-török háborút követő berlini kongresszuson elérte, hogy az osztrák-magyar hadsereg katonai ellenőrzés alá vehesse Bosznia-Hercegovinát, majd egy évvel később a monarchia katonai szövetséget kötött a német császársággal, ami a szintén balkáni befolyásra törekvő cári Oroszországgal szemben biztosított fegyveres segítséget. A német császárság és az osztrák-magyar monarchia kettős szövetségéhez német kezdeményezésre 1882-ben Olaszország is csatlakozott. Ebben a felek vállalták, hogy francia támadás esetén egymás segítségére sietnek, és egy általuk kezdeményezett háborúban egymás felé jótékony semlegességet tanúsítanak. A monarchia szempontjából ennek nem Franciaország miatt volt jelentősége, a két ország külpolitikai céljai ugyanis nem keresztezték egymást, de megnyugtató lehetett, hogy egy Oroszországgal való konfliktus esetén nem kell olasz támadástól tartania. A 20. század elején az európai nagyhatalmak két egymással szemben álló katonai szövetségbe tömörültek, így próbálták megvédeni meglévő pozícióikat, vagy érvényesíteni hatalmi törekvéseiket. Az egyik oldalon az 1907-ben létrejött Antant, amit Nagy-Britannia, Franciaország és Oroszország alkotott, a másik oldalon pedig a Hármas Szövetség, vagyis Németország, az Osztrák-Magyar Monarchia és Olaszország állt. A két szövetségi rendszer egymáshoz fűződő kapcsolata fokozatosan romlott, és számos alkalommal vezetett diplomáciai feszültségekhez. Az egyik problémaforrás a Balkán volt, ahol a 20. század elején egymást követték a felkelések és fegyveres összecsapások. A konfliktusok egyik kezdeményezője Szerbia volt, ami nyíltan a délszláv területek egyesítésére törekedett, és ebben a pánszláv eszme védnökének számító Oroszország támogatását is élvezte. A feszült helyzet ellenére 1908-ban Ferenc József, osztrák császár és magyar király, valamint az osztrák-magyar katonai és politikai vezetők úgy ítélték meg, alkalmas az idő az eddig katonai ellenőrzés alatt álló Bosznia-Hercegovina beolvasztásához a dualista államba. Megfelelő diplomáciai előkészületek után a területet annektálták, ami miatt Szerbia, Oroszország és a monarchia között szélsőségesen megromlott a viszony, és többé nem is javult már meg. A szerb kormány tudtával és néha támogatásával titkos nacionalista társaságok alakultak, amik merényleteket és egyéb felforgató akciókat hajtottak végre a Balkán destabilizálása, végső soron egy szerb vezetésű nagy délszláv állam megteremtésének céljával. Az etnikai és vallási feszültségekkel túlterhelt Balkánon következett be az esemény, amely az első világháború kirobbanását eredményezte. 1914. június 28-án szerb nacionalista szervezetek merényletet készítettek elő a Bosznia székvárosába, Szarajevóba látogató osztrák-magyar trónörökös Ferenc Ferdinánd ellen. A 7 beszervezett merénylő egyike a 20 éves Gavrilo Princip volt, aki végül pisztolylövésekkel halálra sebezte az osztrák-magyar trónörököst és a feleségét. A merénylet nagy nemzetközi visszhangot váltott ki, és a monarchia vezetői többször tanácskozásra gyűltek össze, hogy megvitassák a lehetséges válaszlépéseket. A közös kormány tagjai, különösen a katonai vezérkar egyértelműen a háború megindítása mellett foglalt állást, egyedül gróf Tisza István magyar miniszterelnök ellenezte a hadüzenet elküldését. Benne több aggály is megfogalmazódott. Egyrészt kockázatosnak ítélte a háború kimenetelét, mert meglátása szerint a monarchia nem készült fel eléggé ahhoz, hogy akár a szerbek, akár az antant nagyhatalmak ellen gyors és eredményes háborút vívhasson. Másrészt, később kiderült nem alaptalanul, nem bízott az 1882-től szövetséges Olaszország elkötelezettségében. Harmadrészt úgy ítélte meg, hogy Magyarország még győzelem esetén sem nyerhet semmit, hiszen az új hódítások csak növekvő szláv dominanciát eredményeznének, ami végső soron a dualizmus szükségszerű átalakításához vezetne, és a magyarok előnyös pozícióját ez veszélybe sodorná. A vitát végül a Németországból érkező bátorító üzenet és a többi kormánytag háborús eltökéltsége döntötte el. Ezért a magyar miniszterelnök is feladta külön véleményét, és csatlakozott a háború támogatóihoz. A lehetséges hadicélokról ugyanúgy megoszlottak a vélemények, mint a háború megindításáról, amit azonban a háború első hónapjainak katonai realitásai gyorsan egyértelműbbé tettek.
Mindennek a német és az osztrák hadseregek összehangolt haditervének megfelelően kellett volna történnie, aminek az volt a lényege, hogy a monarchia gyors győzelmet arat Szerbia felett, és mindaddig feltartóztatja az orosz támadást, amíg a németek nyugaton döntő győzelmet aratnak a franciák felett. A nyugati győzelem után aztán a németek is teljes erejükkel csatlakoznak az osztrák-magyar seregekhez, majd közös erővel elsöprik az orosz ellenállást. A háború azonban nem a tervek szerint alakult. A nyugati fronton a német előrenyomulást szeptemberben Párizs közelében megállt, és a küzdelem állóháborúvá alakult. Keleten pedig az oroszok okoztak meglepetést azzal, hogy a vártnál sokkal gyorsabban mozgósították a hadseregeiket. A monarchia haderejének ezért egyszerre kellett a szerb és a nagy erőkkel támadó orosz haderővel harcolnia, ami meghaladta az erejét. Az első hónapok háborús tapasztalatai gróf Tisza István miniszterelnök aggályait is beigazolták, az osztrák-magyar hadsereg nem volt felkészülve egy modern háborúra. A 19. század végétől megfigyelhető a háborús készülődés mindkét szövetségi rendszer államaiban. Ez alól az osztrák-magyar monarchia sem volt kivétel. A hadseregfejlesztés a besorozott újoncok számának növekedésében, a fegyverzet korszerűsítésében és a hadikiadásokra fordított költségek emelkedésében is megmutatkozott. Az utóbbi 1913-ban már évig 910 millió koronát tett ki, ami a dualizmus első éveihez képest több mint ötszörös növekedést jelent. A császári és királyi hadsereg békelétszáma, kiegészülve a magyar és osztrák honvédséggel, 450 000 fő volt. A kiképzésen átesett, felszereléssel rendelkező és azonnal behívható hadiállományt 1914-ben 1,8 millió férfi alkotta. A katonák számára a terep színeibe jobban beolvadó csukaszürke egyenruhát rendszeresítettek, a gyalogsági puskák egy részét ismétlő fegyverekre cserélték, és hadrendbe állították a percenként 4-500 lövés leadására képes géppuskákat is. Ezek bár jelentős újításoknak számítottak, ugyanakkor több szempontból is elmaradtak a többi ország hadseregfejlesztési eredményeitől. Ez egyrészt a konzervatív katonai szemléletből fakadt, ami az új harci eszközökben rejlő lehetőségeket nem ismerte fel eléggé. Jó példa erre az uralkodó és legfőbb hadúr Ferenc József esete, aki az 1906-ban bemutatott páncélgépkocsi rendszer beállítását azzal az indokkal utasította vissza, hogy megriadnak tőle a lovak. Másfelől maga a politikai rendszer is a fejlesztéseket gátló tényező volt. Az új véderőtörvény országgyűlési vitája és elfogadása például 1905 és 1912 között 7 éven át tartott. 1914-ben az 1,8 millió fős hadsereg 800 000 ismétlőpuskával, 1600 géppuskával, 400 tehergépkocsival, néhány tucat motorkerékpárral és 41 harci repülővel rendelkezett. Nem rendszeresítették viszont a lövészárok harchoz alapvetően fontos könnyű gyalogsági ágyúkat, aknavetőket és kézigránátokat. A huszárok pedig továbbra is a rikító színű, piros-kék egyenruhájukban ültek lóra, ami persze a csatatéren kiváló célpontot nyújtott. Az osztrák-magyar monarchia végül egy hónappal a merénylet után, július 28-án elküldte a hadüzenetét Szerbiának, aminek a hírét a lakosság nagy része hazafias lelkesedéssel fogadta. Kezdetben erős volt a győzelembe vetett hit, és az uralkodó és a kormány iránti feltétlen bizalom. A sajtó által befolyásolt közvélemény a történtekért Szerbiát tette felelőssé, és az erős 48-as hagyományok miatt ellenséges érzésekkel viszonyult Oroszországhoz is, amit a barbárság otthonának tartottak. Az előzetes tervek azonban semmivé váltak, a harcok elhúzódtak, és a háború következményei nem csak a katonasság, de az otthon maradt lakosság érzéseit és véleményét is gyorsan megváltoztatták. 1914 és 1915-ben az osztrák-magyar monarchia kezdő hadilétszámából a Szerbia elleni és a Kelet-Poroszországba, valamint a Galíciába betörő Oroszország elleni harcokban a becslések szerint 800 000 katona esett el, sebesült meg vagy esett fogságba. A kudarcok nehezen pótolható veszteségeket okoztak a császári és királyi hadsereg számára, és aláásták a sok nemzetiségű hadsereg egyébként is közepes harci morálját, ami miatt a pozíciónak megtartásához ezután folyamatosan német segítségre volt szüksége. Ráadásul a keleti fronton elért orosz sikerek és a monarchia nehéz helyzete háborúba lépésre késztette Olaszországot, ami szembefordulva korábbi szövetségeseivel azonnal megtámadta az osztrák-magyar monarchiát. Olaszország az Alpok déli lejtőjénél két irányból indított offenzívát azzal a céllal, hogy betörjön Ausztria területére. A támadás azonban elakadt, és ezen a fronton is álló háborúvá alakult át, amiben
1918-ig összesen 12 véres, eredménytelen csatát vívtak a szemben álló felek az Isonzó folyónál és a Doberdói fennsíkon. Az első megkönnyebbülést okozó sikereket 1915 májusában a német hadsereg és az osztrák-magyar hadsereg sikeres ellentámadása jelentette Gorlice mellett, ami a keleti front áttörését és a cári csapatok visszavonulását eredményezte az osztrák-magyar monarchia területéről. Olaszország hadba lépését is sikerült ellensúlyozni, mert 1915 őszén Bulgária csatlakozásával a központi hatalmakhoz Szerbia két tűz közé került, és a veresége elkerülhetetlenül bekövetkezett. 1916-ban viszont a felőrlő küzdelmet hozó verdöni csata és egy sikeres orosz offenzíva nyomán Románia Erdély megszerzéséért cserébe belépett a háborúba az Antant oldalán, és megtámadta az osztrák-magyar monarchiát. A központi hatalmak azonban több irányból összehangolt ellentámadást indítottak, és még az év vége előtt elfoglalták a román fővárost, Bukarestet. Az 1917-es oroszországi forradalmak nyomán aztán úgy tűnt, hogy a háború mégis a központi hatalmak javára dőlhet el a következő évben. Ez persze téves elképzelés volt, mert az Egyesült Államok 1917-es hadba lépésével az erőviszonyok már elmozdultak, és a bevethető hadipotenciál az Antant oldalán jelentősen megnőtt. A háború kirobbanását kísérő kezdeti optimizmus a felnagyított harctéri sikerek ellenére a hátországban is gyorsan szertefoszlott. A férfiak hiányából fakadó napi gondokat súlyosbította a folyamatos áremelkedés, az infláció, a hadigazdaságra való áttérés miatt bevezetett jegyrendszer, a kényszerbeszolgáltatások és a fekete piaci üzérkedés. A háború elhúzódása és a növekvő szociális feszültségek a nemzetiségi vezetőket is aktivizálta, akik egyre merészebb elképzeléseket fogalmaztak meg a monarchia jövőjével kapcsolatban. Az 1916-ban elhunyt Ferenc József utódjától, 4. Károlytól ezek a vezetők már a monarchia dualista rendszerének föderatív átalakítását követelték, eredménytelenül. Ennél viszont jóval messzebb mentek a főleg emigrációban tevékenykedő nemzetiségi politikusok, akik a monarchia helyén megalakított független nemzetállamok programját képviselték. Ezt 1918-ig a nyugati nagyhatalmak határozottan ellenezték, mert egy korszerűsített monarchiának a háború után kiegyensúlyozó szerepet szántak a délkelet-európai térségben. A háború befejező szakaszára azonban mindez megváltozott. Az osztrák-magyar monarchia szempontjából vészjósló volt a nemzetiségi vezetők római kongresszusa, aminek zárónyilatkozata a különböző népcsoportok nemzeti egységének megteremtését, továbbá állami és gazdasági függetlenségének kivívását tűzte ki célul. 1918 nyarán az Antant seregek a nyugati és a balkáni fronton is áttörték a központi hatalmak védelmét, és megállíthatatlanul haladtak előre. Szeptember végén Bulgária, októberben Törökország kapitulált. A hírek hallatán gróf Tiszta István miniszterelnök 1918. október 18-án már késztényként jelentette be a magyar parlamentben a háborús vereséget. 1918. november 3-án Padovában fegyverszüneti egyezményt írtak alá a hadsereg vezetői, de egy olyan állam nevében, ami a valóságban már nem létezett. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!